kell-e aggódnia annak a megtakarítónak, aki a nyugdíjpénztárakban tartja a megtakarítását, és látja, hogy mi történik a világban? Hát én azt gondolom, hogy nem. Tehát kockázat mindenhol van, az biztos. Vagyonnak a 42% az magyar állampapírban van, tehát ez egy nagyon biztonságos pont. A magyarországi, meg kelet-európai részvények most is fölül vannak súlyozó, hogy általában a portfólióban. Én azt gondolom, hogy itt meg kell bízni a szakemberekben, a mi szakértőink is. Ha nem is tudják, hogy a Trump miről álmodott, azért a piacok a lehetőségeket előre be tudják árazni. A tagság 1,5%-a nagyságrendileg a vagyonnak a 1,5%-át igényelte eddig. Pénztárak működtetését nem fogja ezt akarra, hogy itt azért nem kell aggódni, nem ég a ház. Közel 2300 milliárd forint van most a pénztárakban. A hozamot azért ezt nem mi csináljuk, hanem az a hozam az keletkezik a piacon, és a pénztáraknak, meg a vagyonkezelő kollégáknak az a feladatuk, hogy ezt a hozamot megtalálják. Rövidebb vagy hosszabb távon, főleg Európában, ilyen demográfiai szempontokból biztos, hogy ezekre a helyzetekre a nyugdíjrendszereknek reagálni kell. Az elmúlt 5 évben nem történt annyi izgalom szerintem a magyar nyugdíj megtakarítások piacán, mint amennyi az utóbbi fél évben történt, főleg az önkéntes nyugdíjpénztárak terén. Itt van például az, hogy fel lehet használni ingatlanvásárlásra, de közben meg orbitálisan jó hozamokat csinálnak a pénztárak, baromi sok pénzt lehet vele keresni, tehát megéri félretenni. Ez csak 2 dolog most, amiről megemlékeztem, még rengeteg minden dolog van, és ezeket fogjuk most átbeszélni Mor Lajossal, az Önkéntes Pénztárak Országos Szövetségének elnökével, aki beavat minket egy kicsit abba, hogy állnak most a pénztárak ezzel az ingatlan célú felhasználással egyébként, de fogunk beszélni arról is, hogy megéri-e nyugdíjpénztárban takarékoskodni a nyugdíjra, és hogy egyébként mi történt az elmúlt fél évben a pénztárak piacán, mert tényleg nagyon izgalmas és rengeteg minden történt, úgyhogy köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk. Szia! Köszöntök én is mindenkit, szervusztok, meg hát köszönöm a meghívást persze. Tényleg ti is izgalmasnak látjátok az elmúlt időszakot? Vagy csak én vagyok ennyire felspanolva? Mert ha visszaemlékszem, még Farkas Andrással, a nyugdíjgurúval itt az utóbbi hónapokban pont volt ő is vendég, és itt beszéltük, hogy azért rengeteg minden történik a megtakarítások piacán. Hát kezdhetjük szerintem ezzel az ingatlan sztorival, ha nagyon akarod. Építkezhetünk innen. Azt kell tudni, hogy a nyugdíjpénztári törvény az 1993-as, tehát gyakorlatilag több mint 30 éve vannak nyugdíjpénztárak Magyarországon. Mi az elmúlt 30x évben végig azon dolgoztunk, hogy az emberek kezdjenek el hosszú távon gondolkodni, félretenni, öngondoskodás fontossága, és így tovább. Úgyhogy amikor tavaly meghallottuk ősz környékén ezt az ötletet, javaslatot, akkor hát azért mindenki gondolhatja, hogy azért kikerekedett a szemünk, mert azért a mi eddigi filozófiánkkal, hát finoman szólva is, hogy nehezen összeegyezthető. De aztán jöttek az információk, egyeztetések, tisztult a kép, és ha egy picit ezt egy ilyen távolabb szkópba helyezzük, akkor miről is van itt szó. Az egyik dolog, hogy ha nagyon a környezet, akkor én itt 3 tényezőt mondanék, ami miatt eljutottunk ide. Az egyik volt ugye a Covid, annak a kezelése, az iszonyatos lezárások, mindenki emlékszik rá. Jött utána az inflációs sokk, ami hát némileg még valahol tart, és ugye nem messze tőlünk zajlik egy háború. És ezen okokból következtében mindenki tudja, hogy a gazdaság milyen helyzetben van, nem csak nálunk, hanem egész Európában. És hát ugye az is kézenfekvő, hogy akkor hogy lehet ezt elindítani, kellenek beruházások, kellenek fogyasztások. És hát ugye rendkívül sok javaslat van ezen vonalon a minisztérium részéről, és hát úgy tűnik, hogy ebben a 21 pontban, ha úgy tetszik, a nyugdíjpénztárak is kaptak egy szerepet vagy feladatot, hogy a hosszú távra lekötött nyugdíjcélú megtakarításokat nyissuk ki, hangsúlyozom 1 évig, tehát egy átmeneti időszakban, abból a célból, hogyha valaki éppen most ingatlan célra akarja felhasználni az eddig félretett pénzt. Úgyhogy igen, az elején voltak riadalmak, és amit te is mondtál, hogy találkoztunk valamikor tavaly év végén, akkor volt, aki így pánikolt. Azért ahogy tisztult a kép nekünk is, én azt gondolom, hogy mi a szakmabeliek, mi egyáltalán nem voltunk ezzel annyira, hogy mondjam, negatívak. Azért is, mert hogy mi ismerjük az ügyfeleinket, meg hiszünk is az ügyfeleinkben, és én azt látom, hogy aki már úgy döntött a mai környezetben, hogy fölismerte a lehetőséget, majd beszélünk remélem a termék előnyeiről is,
és félretesz a nyugdíjas évekre, ennek a csoportnak az zöme, ez megmarad ennél a célnál. És akkor lesz olyan, meg van olyan, akinek viszont ez egy teljesen jó lehetőség, olyan élethelyzetben van, felhasználja az ő megtakarításokat ezekre. Amit tudni kell, nagyon röviden részletekről, hogy a tavalyi szeptember 30-ai egyenleget lehet felhasználni, csak az idei év folyamán, összesen 3 alkalommal, ingatlan célra, tehát ingatlan vásárlásra, felújításra, hitel előtörlesztésére, végtörlesztésére, vagy a havi hitel törlesztésnek a fedezésére, tehát ezekre a célokra. Tehát ha valaki, aki utána befizetett, vagy utána a hozamokkal, te is említetted, tovább termelték a pénzt, az a rész már nem felhasználható, így ingatlan célra. Én a pánikolók táborát erősítettem az elején, de én egy kicsit rosszul is vagyok attól, hogy megtakarítást, hosszú távú megtakarítást, azonnali, rövid távú célok, jó lakásvásárlásra értem, hogy nem feltétlenül még rövid távú, de nekem, mint aki most itt Grantisnál egyébként is az öngondoskodás fejlesztésén dolgozunk mi is, meg ti is hosszú évek óta, ez azért nekem akkor egy picit fájt, ezt megmondom őszintén. Aztán egy picit elgondolkodtam, és igazából ott van azért egy pár nemzetközi példa is, tehát szerintem, ha jól emlékszem, Amerikában is, Európában is több országban a nyugdíj megtakarítások egyébként felhasználhatók lakáscélra néhány esetben, meg például egészségügyi helyzet kezelésére is. Tehát, hogy ez alapvetően nem egy ördögtől való dolog, de mégis azt látom, hogy a pénzügyi tudatosság talán nem azon a szinten van, mint mondjuk egyéb más az említett országokban. És ezért aggódtam én egy picit, de hát azóta veletek is beszélve, meg az MNB-nek a számait is nézve, azért mostanában kezd most már körvonalazódni, hogy valószínűleg ennek nagyobb volt a füstje, mint a lángja, hogyha jól sejtem. Áruld el nekünk a konkrétumokat, hogy hol tartotok most. Jó, az a helyzet, hogy tehát amiért még csak picit visszakanyarodva, tényleg amiért mi nem pánikoltunk, mert valóban azok, akik most tagok, és azért ne felejtsük el, hogy itt több mint 1 millió emberről van szó, ennek a több mint a fele aktív, önkéntes nyugdíjpénztár, tehát mindenki eldönti maga, hogy mikor fizet, mennyit fizet, ez sokkal lazább termék. Tehát amikor azt mondjuk, hogy fele passzívak, nem azt jelenti, hogy az egyik fele passzív, hanem lehet, hogy egyik évben fizet, másik évben nem fizet, aztán megint fizet. Tehát itt azért egy 600-700 000 aktív emberről én szerintem szó van. És hát ami a lényeg, hogy először nagy volt az érdeklődés, ez kétségtelen. A pénztáraknak voltak feladataik, ugye kétszer tavaly évvégén, meg év elején a lehetőségről tájékoztatták levélben a pénztártagokat, ezt mindenki megtette, mindenki megerősítette az ügyfélszolgálatát, volt is rá igény, mert azért, ahogy te is mondod, a mi rendszerünktől azért egy kicsit idegen feladat, ha úgy tetszik. Magas a telefonos érdeklődés, eddig is az volt. A tényszerű felhasználás, meg azért nagyon nem szeretünk valóban számokat mondani, mert nem lehet ebből még következtetéseket levonni. Inkább úgy fogalmaznám, hogy van ebben egy szezonalitás, a legelső és legmagasabb érdeklődés ez a hitelelő meg végtörlesztés volt, ez egyértelmű, január-februárban különösen, azóta ez egy picit visszaesett, és megjelentek a felújítások is. Amit mi látunk, ezek nem pontos számok még, mert ugye a szövetség egyrészt nem fedi le a teljes piacot, valószínűleg az MNB, ahogy mondtad, fog kommunikálni számokat. Most nagyon-nagyon kerekítve, tagság 1,5%-a, nagyságrendileg a vagyonnak a 1,5%-át igényelte eddig, úgy nagyjából, és ebből a legnagyobb népszerűséggel a hitel előtörlesztés bír, és utána érkeznek most a felújítások. Ami szerintem teljesen rendben van, tehát a felújítások egyáltalán eddig nem voltak, senki nem festi a lakását januárban, meg februárban, se kívül, se belül, tehát értelemszerű, hogy ezután jönnek a vásárlások, felújítások, és feltétlenül évvégén népszerűbb lesz a havi hitel törlesztésnek a pénztárból történő ilyen szempontból kivétele. Csak én azt gondolom, hogy ezt nem szabad 4-el megszorozni, hogyha már van 3/4 vagy 1/4 évünk, vagy 3 hónapunk, hogy ez lesz egész évben, mert ez biztos, hogy egy abszolút ingadozó szám lesz. De azért azt látni kell, hogy igen, ennek a körnek ez a javaslat, vagy ez a jogszabálymódosítás abszolút egy segítség, tehát olyan helyzetbe került, hogy most tud lakást venni gyereknek, saját magának, előtörleszte a hitelét, mert kiderült, hogy most változott és magasabb kamattal találkozik. Tehát én azt gondolom, hogy ilyen szempontból ennek a körnek eddig mindenképpen hasznos. De így is az látható, hogyha majd
az évnek a végén azért itt sok milliárd, meg 10, meg 100 milliárd forintról beszélhetünk, ami a nyugdíjcélról átvándorol majd ingatlan célra. Van most egyébként becslésetek, mert ugye a kormányzat azt mondja, hogy ők nagyjából olyan 300 milliárd forintra számítanak, az MNB talán 500 milliárdra becsülte, hogyha jól emlékszem, utána annyi jöhet ki. Én úgy emlékszem, az MNB ezen már csökkentett, tehát volt egyszer az elején, aztán utána volt egy kutatás, és akkor abból a kutatásból, már pontos számokra nem emlékszem, de 300-nál alacsonyabb, tehát ez a 200 milliárd körüli megtehetjük, hogy ezt a 3 hónapot megszorozzuk, és akkor én azt gondolom, hogy a 150 és a 200 közötti összeg az rendben lehet. Ez nagyon fontos, hogy ez a pénztárak működtetését nem fogja ezt akartam, hogy itt azért nem kell aggódni, nem ég a ház. Közel 2300 milliárd forint van most a pénztárakban, tehát ennek a 10%-áról beszélhetünk, ha ez így valósul meg, de ha ennél több lesz, az sem tragédia, ha kevesebb lesz, az sem. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy ilyen lehetőség, ezt most így tanulják a pénztártagok is, meg a pénztárak is. Ami viszont nagyon fontos, és akkor ezen a ponton megragadom az alkalmat, hogy elmondjam, hogy a nyugdíjpénztárak működtetése a befizetésből zajlik. És évek óta ugye, mi is hangoztatjuk, mint szövetség is, meg a pénztárak egyenként is azért a nyugdíjcélú öngondoskodásnak a fontosságát, hogy tényleg minél előbb, minél kevesebbet kezdjen el mindenki félretenni, aztán majd, ahogy telnek az évek, tudja emelni ezeket az összegeket. És hát amit ilyen szempontból lényeges, hogy azt látjuk így az ügyfélszolgálaton, hogy aki például most nagyon hozzányúl, mert szüksége van erre a pénzre, szinte biztos, hogy azért a nyugdíjpénztári befizetéseit emelni fogja. Tehát az, amit te említettél, hogy ez a hosszú táv, rövid táv, inkább én úgy fogalmaznék, hogy egy ilyen kis lelkiismeret furdalás fölébred abban, aki most így összetörte ezt a malacpersejt, valami ad-hoc ötletből vezérelve, úgyhogy szinte biztos, hogy az idei tagdíjbevételek is ugyanúgy növekedni tudnak majd, mint az előző években. Vissza is pótolják. Picit, mert ezen gondolkodtam én is, mikor említettem neked az előbb is, hogy én azért aggódtam meg, hogy a pénzügyi tudatosság hogy áll, de valahogy, amikor jobban átgondolom mindig ezt a kérdést, akkor rájövök, hogy amúgy tudatosak a magyarok egyébként pénzügyileg, tehát nincs ezzel probléma, és az, hogy van egy lakáscélja valakinek, attól még amellett van egy hosszú távú nyugdíjcélja is, lehetséges, hogy 2 célja legyen egymás mellett, és hogyha az egyiket megvalósította, akkor attól még ő fogja csinálni a másikat is hosszú távon, tehát a nyugdíjak nem lesznek elfelejtve, és csinálják. Az meg már a mi feladatunk, hogy újra meg újra megszurkáljuk őket egy kicsit, hogy kezdjenek el újra félretenni, emeljék ezeket, inflációval korrigáljanak, és legyen egy olyan nyugdíjvagyon, ami aztán tényleg segítséget fog jelenteni. És aztán talán itt át is kötnék akkor, mert hát azért a pénztárakra nem lehet azt mondani, hogy ne lennének egy pénztermelő gépezetek, hogyha fogalmazhatok így, mert kőkemény jó hozamok vannak most az elmúlt években. Hát gratulálok! Igen, én mindig el szoktam mondani, hogy a hozamot azért ezt nem mi csináljuk, hanem az a hozam, az keletkezik a piacon, és a pénztáraknak, meg a vagyonkezelő kollégáknak az a feladatuk, hogy ezt a hozamot megtalálják. Ugye szerencsére az elmúlt években valóban olyan volt a piaci környezet, ami a pénztári hozamokat segítette az állampapír oldalon is, meg a részvény oldalon is elsődlegesen. És ha itt tartunk, annyit azért hadd mondjak így reklámként a nyugdíjpénztárakra, hogy azért is van itt 1 millió ember, mert egyrészt a legolcsóbb nyugdíjcélú megtakarítás, nagyon szigorú a jogszabály, a nyugdíjpénztárak a befizetésből nagyon korlátozott összegeket vehetnek le, tehát egy olcsó termék, mindenki számára elérhető termék, havi néhány ezer forinttól elindítható, és ugyanakkor meg nagyon rugalmas. Itt mondtál nemzetközi példákat, például kevesen tudják, hogy az önkéntes nyugdíjpénztárból 3 év után az egyenlegnek a 30%-a most is felvehető ilyen úgynevezett tagi kölcsönként. Nagyon sok intézménynél van olyan, hogy most is felajánlható hitel fedezeteként. A 10. évben hozzá lehet nyúlni, és föl lehet venni a hozamot adómentesen. Ezt utána 3 évente meg lehet tenni. Tehát nem kell 25-30 évben gondolkodni, hanem a sokkal rövidebb időszakban. És ha már említetted, hogy izgalmas évek voltak, vagy hónapok voltak most mögöttünk,
ezek egy picit nekünk segítettek. Tehát valahogy az öngondoskodás nyugdíj ezen az ingatlanos kérdéskörön keresztül fókuszba került, és látjuk, hogy igenis vannak olyanok, akik most jutottak el arra a pontra, lehet az életkoruk, vagy most találkoztak ezekkel a hírekkel, hogy félretesznek nyugdíjcélra. És akkor visszatérve a hozamokra, ugye a nyugdíjpénztárak másik fontos pontja a működésükben, hogy nem kell vele foglalkozni. Tehát nem az van, hogy én majd, mint pénztártag kezelgetem a befizetéseimet, hogy most részvényt vegyek, vagy mit csináljak, hanem a nyugdíjpénztárak kész portfóliókat kínálnak a tagok számára, mindenki el tudja maga dönteni, hogy melyik portfólió legszimpatikusabb neki. Ha nagyon kevés idő van már mondjuk a felvételhez, vagyis a nyugdíjhoz, akkor egy óvatosabb állampapír portfólió, vagy egy olyan portfólió, ami teljesen vegyesen, részvény, állampapír, vagy akár a nagyon fiatal, akkor bevállal egy akár full részvény portfóliót is, tehát mindenki maga eldönti, vagy azt is megteheti, hogy most elindítja egy nagyon kockázatossal, nem tudom, 10 év múlva átlép egy közepes portfólióba, és amikor már érzi, hogy nem akar már többet kockáztatni, mert közel a nyugdíj, akkor megválaszt egy másikat. De nem kell ezzel neki menet közben foglalkoznia, tehát nem neki kell menedzselni a befektetéseit, megteszik ezt a vagyonkezelők, és mint te is mondtad, elég jó sikerrel az elmúlt 1-2 évben. Hát persze, is. Igen, meg számszerűsítsük is szerintem, tehát az utóbbi 3 évben azért átlag az 10% fölötti volt, ugye? Abszolút. Hozamoknál most azt néztük, a Végnóri kollégám rakta nálunk össze pont egy nagyon szép táblázatba, hogy azért volt olyan pénztár, ahol talán 30%-os hozam is volt, sőt nem is egy portfóliónál, hogyha jól emlékszem, 20%-os hozamokat is lehetett találni, szóval azért tényleg ez olyan, amire ha valaki nem akar aktívan foglalkozni a pénzügyekkel, azért ő nagyon, nagyon örülhet egy ilyen hozamnak. Hát, igen, mert megteszi helyettük azok a szakemberek, ahol a háttérben elemző csapatok dolgoznak, néha nemzetközi háttérrel próbálják lemodellezni a jövőt. Ilyen szempontból az idei év azért egy picit nagyobb kihívás, mint az előző évek voltak, de valóban akárha csak a magyar részvényeket nézzük, akkor hatalmasat mentek az elmúlt időszakban. Szakértő kollégák szerint még mindig a kelet-európai, azon belül a magyarországi részvények az olcsóbbak, tehát azt gondolom, hogy abszolút van még ebben igen lehetőség. Állampapírok oldalán nagyon nagy csodát nem várunk, de hát ott is azért az 5-6-7%-os hozamokat bőven ki lehet majd termelni. Tehát ilyen szempontból igen, a jövő is teljesen optimista a megtakarítók számára. Persze, tegyük hozzá, hogy nyilván tehát ezek nem ígéretek, tehát a pénztárak történetében is volt olyan időszak, ami kevésbé mutatott szépen, de azért nagyon jól ledolgozták szerintem az utóbbi években azt a hátrányt. Igen, itt nagyon fontos a pénztáraknál, hogy itt nem az történik, hogy mi bekalkulálunk egy hozamot, és ezt megígérjük az ügyfélnek, hanem az történik, az ügyfél azt kapja, vagy pénztártag, amit ténylegesen el lehet érni. Tehát ez egy ilyen közös kockázata, úgy tetszik, de nagyon szigorúak a szabályok arra vonatkozóan, hogy a tagokat tájékoztatnunk kell nekünk a portfólióról, annak összetételéről, kockázati szintjéről, kinek javasoljuk, kinek nem javasoljuk. Tehát ez nagyon lényeges, és a pénztártag dönti el. És ha már ezen a ponton, még bocsánat, visszakanyarodok, de még egy lényeges az ingatlanhoz, és ezt a minisztérium is többször hangsúlyozta, hogy teljesen önkéntes alapú döntés az, hogyha valaki most ingatlan célra felhasználja. Tehát ez valóban a pénztártag döntése, tehát semmilyen egyéb befolyásoló tényező nincs, csak emlékszem, kimaradt az elején ez a gondolat. Így van, de hogyha már felhoztad azt, hogy most az év azért érdekesen indul el, szerintem a részvénypiacokon, a Trump hatás az elég erős, tehát mire, nem tudom, reggel felkelünk és történik valami a világban, akkor este már az ellentéte van valószínűleg, legalábbis a Twitterről, meg az egyéb közösségi oldalakról, ahol az elnök posztol, nyomon lehet követni, hogy mi történik, és ez jelentős hatással van az a részvénypiacokra is. Nem lennék most az az idős amerikai, aki most megy nyugdíjba, és valahol tartotta a nyugdíjcélú megtakarításait, mert ő az utóbbi hetekben azért erősen pánikolhatott, és talán több ilyen cikk is foglalkozott ezzel, hogy most aggódnak egy kicsit ezek a nyugdíjhoz közelítő amerikai állampolgárok. De felmerül a kérdés, hogy kell-e aggódnia annak a megtakarítónak, aki a nyugdíjpénztárakban tartja a megtakarítását, és látja, hogy mi történik a világban? Hát én azt gondolom, hogy nem. Tehát kockázat mindenhol van, az biztos. Mi aggódjunk igen a magyar nyugdíjasokért, azért a magyar nyugdíjpénztáraknak a portfólió összetétele azért még mindig, hogy mondjam, Magyarország centrikus. Tehát
ha jól emlékszem, azért a vagyonnak a 42% az magyar állampapírban van, tehát ez egy nagyon biztonságos pont, és azon túlmenően például a magyarországi, meg kelet-európai részvények most is fölül vannak súlyozva, hogy általában a portfólióban. Ahhoz képest, hogy egy itteni vagyonkezelő ugyanúgy vásárolhat szingapúri vagy bármilyen alapokat, hogyha megnézzük, hogy a földgömböt, akkor Magyarország icipici, de arányaiban nem annyi magyar részvény van például a nyugdíjpénztári portfóliókban. Tehát én azt gondolom, hogy itt meg kell bízni a szakemberekben, a mi szakértőink is, ha nem is tudják, hogy a Trump miről álmodott, azért a piacok azért a lehetőségeket előre be tudják árazni, és tényleg ez egy egészen másik szakma, aki kezeli ezeket a helyzeteket. De ami még fontos a nyugdíjpénztáraknál, hogy ugye 30-valány éve vagyunk, és nincs olyan nyugdíjpénztár, ahol bármiféle csőd, probléma jelentkezett volna. Szerintem talán ez egyetlen egy szektor, ahol ilyenről egyáltalán nem beszélhettünk, és nagyon fontos, hogy egy nagyon szigorú MNB ellenőrzés alatt működnek a nyugdíjpénztárak, gyakorlatilag alapításuk óta. Így van. Ilyen hosszú távon azért a stabilitás szerintem talán a number one feltétel, aminek meg kell felelni, hogyha én keresek magamnak valamilyen pénzintézetet vagy szolgáltatót, akitől azt várom, hogy majd segítsen a nyugdíjam felépítésében, és hosszú távon gondolkodok ebben. Meg egyébként a külföldi kitettség is nagyjából, ha jól emlékszem, valami 12% körül van, hogyha a teljes állományt nézem, pont a múltkor nézegettem, ennek kapcsán éppen arra voltam kíváncsi. Úgyhogy, és az sem mind amerikai egyébként. Tehát, hát nem arra amerikai, igen, európai kötvények is vannak, európai vállalati kötvények is vannak a portfóliókban, tehát ez ilyen szempontból van nagyon vegyes, és ami szerintem még a pénztáraknak óriási előnye, hogy mi végtelenül transzparensek vagyunk. Tehát a pénztártag fölmegy a honlapra, belép az adott nyugdíjpénztár tagi portájára, és ott látja az ő egyenlegét, befektetéseit, tehát mindig is teljesen képben van. Talán aki ilyen szempontból nem ismeri a terméket, fontos elmondani, hogy működik maga a nyugdíjpénztár. Itt az történik, hogy a befizetéseket a nyugdíjpénztárak ilyen, hát mondjuk azt, hogy egyéni nyugdíjszámlára írják jóvá, de minden pénztártagnak saját számlája van. Ez nem azonos egy bankszámlával, hanem ez egy ilyen virtuális számla, de annak a számlának a történetét, forgalmát minden pénztártag az adott pénztáránál folyamatosan látja, és nyomon tudja követni. Ma már, én ezt mondtam mindig, régen azt gondolták, hogy vannak a nyugdíjpénztárak, és akkor biztos, hogy ilyen könyöklős könyvelők dolgoznak, és ott számolják tehát egy picit ilyen old school, erre szó nincs ma már. Tehát ugye egyrészt majdnem ugyanazok a jogszabályok vonatkoznak ránk, mint a bankokra, ugyanazok főleg az IT vonalon, az informatikai vonalon, tehát most már minden nyugdíjpénztár ugyanazokat a szolgáltatásokat tudja digitális vonalról hozni, mint mondjuk egy bank vagy egy biztosító. Tehát ugye más világunkban vagyunk ilyen szempontból, és hát ha erre rákanyarodhatunk, mindig voltak nekünk javaslataink minisztérium felé, sok-sok éve, amivel lehet ugye javítani. Pont az elmúlt időszakban volt egy nagyobb csomagotok is. Igen, pont tavaly is bement egy ilyen nagyobb csomag, és volt, ami egyébként meghallgattatott, és léptünk ebben előre, például ilyen volt a digitalizáció. Tehát a jogszabálymódosításban 3 olyan dolog is átment az utóbbi időben, tehát ez könnyíti a mi életünket is. Tehát nem kell a pénztártag belépni a nyugdíjpénztárba, bármilyen platformon, vagy bankfiókban, vagy tanácsadónál, akkor nem kell a 40 oldalas alapszabályt nyomtatva odaadni, de számtalan példát tudunk hozni, amiben a jogszabályalkotó nekünk segített. Megoldódott részben a passzív tagoknak a működtetéshez való hozzájárulása, vagy például régen az volt, ha valaki nyugdíjban, mert akkor el kell dönteni, hogy az összes pénzt fölveszi, vagy ott hagyja a járadékban. Ez ma már nem így van, egy részét fölveszi, egy részét ott hagyja, tehát ilyen szempontból rugalmasabb. Persze vannak továbbra is javaslataink, azt el kell mondanom, hogy azért nekünk az nagyon fáj, hogy ez a rendszer arra lett kitalálva, hogy a munkáltató a munkavállalónak félretesz nyugdíjcélra. Ezért is nagyon olcsó, tényleg mindenki számára elérhető, átlátható. És szép fokozatosan, ugye ma már ez a termékelőnye a nyugdíjpénztárnak úgy tetszik nincs meg, tehát a munkáltató a nyugdíjpénztári befizetés után a munkavállaló is ugyanúgy adózik, mint a jövedelem után,
Viszont ha a munkáltató úgy dönt, hogy a nyugdíjpénztár megfizeti, akkor a munkavállaló erre is megkapja 20% adókedvezményt. Tehát ezért tehát a nyugdíjpénztár egyik legnagyobb előnye, hogy a befizetés után 20% adókedvezmény jár, éves szinten maximum 150 000 forint. Ez azt jelenti, hogy éves szinten legalább 750 000 forintot érdemes befizetni nyugdíjpénztárba, havi 62 500-at. Ez nagyon sok pénz, tehát ezt egy szűkebb kör meg tudja engedni magának, de azért látjuk, hogy az átlag befizetések folyamatosan emelkednek. Szóval néhány, nem is tudom, 10 évvel ezelőtt a pénzügyi tervet készítettünk, akkor ilyen 2-3 ezer forintos havi befizetésekről beszéltünk, ma meg már 20 000-esekről az átlagban is, tehát úgy gondoljuk, hogy ez a társadalmi érettség és tudatosság azért ez fejlődik. De akkor azt mondjátok, hogy ez a tudatosság fejlődése és nem az infláció hatása? Biztos, hogy mind a kettő. Tehát mindenki tudja, ma 10 000 forint nem annyit ér, mint 10 évvel ezelőtt 10 000 forint, az biztos, de ha belegondolunk abba, mi nem nagyon szeretünk az állami nyugdíjrendszerről beszélni, ez nem a mi dolgunk, a mi termékünk, vagy hogy mondjam, a mi szektorunk, az az állami nyugdíjnak a kiegészítését kínálja. Tehát amellett mindenki gondoskodjon magáról, és tegyen félre, hogy az állami nyugdíj mellett legyen egy másik bevétele. De az, ami várható rövidebb vagy hosszabb távon, főleg Európában, ilyen demográfiai szempontokból biztos, hogy ezekre a helyzetekre, a nyugdíjrendszereknek reagálni kell. Ezt nem ússzuk meg, említetted a Farkas Andrást például, ő ebben sokkal karizmatikusabban el tudja mondani, hogy mi lesz majd, de kétségtelen, hogyha akár a népesség számot nézzük, akkor minden kontinens nagyon jól el van, egyébként Amerika is, tehát a jövőbeli amerikai nyugdíjasok is így nyugodtabbak lehetnek. Ez alól kivétel Európa. Tehát Európa ő tényleg az öreg kontinens, tehát itt az átlag életkor növekszik, és közben meg a lélekszám folyamatosan csökken. És ugye ez nem egy magyarországi probléma, ez nagyon fontos, hanem ez egész Európában így van. Tehát, hogy erre valamit lépni kell, az biztos. Minden ország másképp oldja meg. Nem tudom, van olyan ország, ahol teljesen kivonulnak ebből az állami nyugdíjból, valami alapállami nyugdíj, és akkor inkább azt támogatjuk, hogy a munkáltató meg a munkavállaló rakjon össze magának egy rendes nyugdíjat. Tehát számtalan példa van, biztos, hogy erre valamikor reagálni kell. Mi most azt tudjuk kínálni, hogy mindenki mérje föl, hogy mikor fog nyugdíjba menni, vajon akkor milyen állapotok uralkodnak, és ennek megfelelően amennyire az ő zsebe engedi, kezdjen el félretenni minél előbb, amennyit csak lehet. Mert azért a kamatos kamat az egy nagyon okos dolog. Ha én most kezdek félretenni, és még nem tudom, 30 évem lenne, akkor azért 30 év alatt nem szép hozam tud felhalmozódni. Ennek ellenére nekem, ha a nagy képet nézem, és ezt már egyszer kérdeztem is tőled, hogy miért nem látom aktívabbaknak a pénztárakat toborzás tekintetében. Tehát én egy picit azt látom, hogy és erről beszéljünk, hogy ugye a tavalyi évben sikerült elérni, hogy újra nő a taglétszám. Ha talán az egész éves nézem, akkor több mint 1000-rel, és a nettó növekedés az 1000 fő felett van bőven, és egyébként meg volt olyan negyed év, amikor 5000-rel sikerült nőni, csak aztán ugye balanszolódott a kilépők számával. Tehát, hogy végre megint nő a taglétszám, de hogyha a nagy képet nézem, akkor azt nézzük, hogy apadó létszámról beszélünk, és annak a 1 100 000 tagnak kb. A fele az ugye inaktív, őket aktivizálni lehetne. Ezt légy szíves, valahogy világítsd meg nekem, hogy mi kellene ahhoz, hogy a pénztárak aktívabban, jobban próbálják meg megszólítani az embereket, ugyanúgy, mint ahogy mondjuk a NYESZ esetében nem tudunk semmi ilyesmiről beszélni, de ugye a nyugdíjbiztosításoknál meg azt látjuk, hogy ott egy dinamikus növekedés van, de mondjuk amögött van egy nagy biztosítói alkuszi támogatottság is, ami eléri azt, hogy most már így nagyon gyorsan félmillióra nőtt a nyugdíjbiztosítások száma is. Abszolút értem a kérdést. A válasz összetett. Az egyik az, hogy mondjuk a nyugdíjpénztárak ugye 30 év van mögöttük, nyugdíjbiztosítások mögött meg 10. Az első 10 évünk nekünk is nagyon szuper volt. Tehát ameddig emberek, mert ugye nem lehet felmondani, tehát nem lehet kilépni belőle. Tehát úgy egyértelmű, hogy egyszerűbb a képlet. A másik, ami nagyon fontos, hogyha van egy csökkenő társadalom és előregedő társadalom, akkor
Jogos elvárás az, hogy annak egy nagyon nagy csoportja, ami tagságunk, ezzel ellentétes irányban mozogjon. Nem lehet. És ez azért van, mert a tagság nagy része valóban a 90-es, 2000-es évek elején lépett be a nyugdíjpénztárakba, és szép lassan ők majd nyugdíjba mennek. Egyszer volt egy számításunk, hogy most beszélünk arról, hogy a vagyon az 2300 milliárd forint, nagyságrendileg ennyi pénzt a nyugdíjpénztárak már kifizettek olyan tagoknak, akik elmentek nyugdíjba, vagy kiléptek korábban. Tehát ugye van egy, aminek mi teljesen örülünk, mert erről szól a mi életünk, hogy elégedett nyugdíjasoknak tudjunk kifizetni, vagy áradékot szolgáltatni. Tehát az egyik lába az, hogy én azt gondolom, hogy igen, tavaly újra több belépő volt, mint előző évben, és ha jól emlékszem, 29%-kal több. Az, hogy a nettó taglétszám növekedett, segített az is, hogy sokkal kevesebben léptek ki. Nagyon nehéz megbecsülnünk, hogy a következő évben hány tag fog kilépni, mert nem mond semmit az, hogy 65 éves lesz. Mert lehet, hogy él a lehetőséggel és nyugdíjba megy, de lehet, hogy egyébként ő még dolgozik 3-4 évig, tehát látszik, hogy nem 60, gyakorlatban nem 65 évesen mennek el az emberek nyugdíjba, vagy lehet, hogy ő elmegy nyugdíjba papíron, meg a valóságban is, de mondjuk a nyugdíjpénztár ott hagyja a pénzt, mert látta az előző évek hozamát. Tehát az, hogy alakul a taglétszám, az a belépők-kilépőktől függ. Én nem gondolom, hogy a pénztárak nem aktívak, tehát nagyon-nagyon aktívak amúgy, és ebben szerintem segítenek a digitális felületek is majd, csak ugye a fiatalokat végtelenül nehéz ezzel a témakörrel megszólítani, és szerintem ez érthető is. Tehát igen. Nagyon nehéz egy 30 évest mondjuk azt mondani, hogy figyelj, 35 éve elmész nyugdíjba, te kezdjél el most félretenni, neki még előtte más céljai van. Akkor összetétel az most hogy áll, mert gyakorlatilag szinte biztos, hogy hiányoznak a fiatalok, ugye? De ti hogy látjátok egyébként, milyen az összetétel? Én nem látom ezt egyébként annyira tragikusnak, mint amit szoktak mondani. 40, emlékeim szerint, most nem tudom a teljes szektornak pontos adatát, de például nálunk, amelyik pénztárat én vezetem, ott 41 év az átlag életkor. Azért, ha belegondolunk, hogy most már tényleg azért 65 a nyugdíjba vonulás, vagy picit később. Hát ha mindenki 40 évesen elkezdene takarékoskodni, akkor szerintem... Abszolút, és nagyon érdekes, hogy az új belépőknek is ez az átlag életkora, a 41. Tehát és vannak fiatal belépők. Tehát nem igaz, hogy nincsenek, vannak, csak ugye ők egyrészt kevesen vannak a fiatalok, úgy önmagában, egyre kevesebben vannak, tehát ezért értelemszerű, hogy nem várható el több tőlük, és ahogy mondtam, őket még más dolog érdekli. Régen azért léptek be, mert dolgozott egy cégnél, ahol volt ez a juttatás. Nem is tudta, hogy belépett. Tehát ha kérdezett például a passzív tagokat, a passzív tagoknak a nagy része ez az eset. Valamikor valahol dolgoztam, ahol jó fej volt a munkáltató, és adott nem tudom, havi x 1000 forintot nyugdíjpénztárba. Lett itt 40 000 forintom, és az ott van, de messze vagyok a nyugdíjtól, nem tudom fölvenni. Most egyébként igaz a célra, ha úgy adódik, fölveheti a passzív tag is, tehát nem arról van szó. És a nyugdíjpénztárak minden évben bombázzák ezeket a tagokat, hogy itt a lehetőség fizessenek. Én azt gondolom, hogy amilyen az élet, néhányat elérnek, és rájön, és elkezdi fizetni, de közben meg néhány pénztártag olyan élethelyzetbe kerül, hogy nem tudja fizetni. És akkor ennek van egy ilyen változatossága, de egyébként én azt látom, hogy zömében a nem fizető tagok aránya szép lassan csökken. Még ez a veszőparipám, hogy miért nem lehet ezt az alkuszokra bízni, meg a tanácsadókra? Hogy menjenek és... Nagyon jó a kérdés. Azt tudom, hogy itt grantiszosok, bocsánat, azt tudom, hogy az én kis szűkebb pátriám, az azért nyomja. És én nagyon sok telefonbeszélgetést hallok, amikor portfóliókat állítanak át, segítenek, hogy kell megnövelni a befizetés mértékét. Tehát szerintem azért van egy magára valamit is adó pénzügyi tanácsadó számol a nyugdíjpénztárakkal is, és nem csak egy terméktípust favorizál. De valahogy azt érzem, hogy nem elégséges, amit mondjuk a tanácsadói szektor beletesz, vagy talán itt valamilyen jogszabályi akadálya is van ennek. Mi lehet itt a megoldás? Igen, szóval ha összeveted a nyugdíjbiztosítást, mondtad, ugye azért mi egymást, inkább azon ezek a termékek egymást inkább kiegészítik, mint sem így nagyon erős konkurencia, de ha értékesítési szempontból nézzük, a nyugdíjpénztárnak ez a nagy előnye, hogy nagyon-nagyon olcsó, tehát amikor belép valaki, akkor a jogszabály 4000 forintot enged levonni a beléptetés, tanácsadás fedezésére.
ettől a mai mondjuk úgy jutalékok nagyon messze vannak, illetve van egy másik, hogy a nyugdíjpénztári jogszabályban a tagszervezésért fizethető jutalék maximálva van. Egy teljesen alacsony meg is szinten, ha úgy tetszik. Tehát a válasz igazából lesz, hogy van olyan értékesítési csatorna, ahol azért nem érhető el ez a termék, mert nem éri meg neki ezzel foglalkozni. Ettől függetlenül egy profi tanácsadó szerintem nem engedheti meg, hogy nem teszi bele a portfóliójába, mert ugye számtalan egyéb, ha úgy tetszik, előnye van a nyugdíjpénztárnak, pont az olcsósága. Van egy kollégám, aki mindig mondja, annyira olcsók vagyunk, hogy már nem tudjuk eladni. Ezt számszerűsítsük egyébként, ez kb. Azt jelenti, ugye, hogy 100 forintra, hogyha nézzük, akkor a nyugdíjpénztáraknál 1 forint a költség, mondjuk 1 forint alatt van a költség, a nyugdíjbiztosításoknál meg 2-3 forint körül van. Hát itt két számot tudok mondani, az egyik ezek a TKM, tehát a különböző díjmutatók, ami most már nyilvános, elérhető az MNB honlapján. Ott valóban az látszik, az vagyonarányos, tehát a felhalmozott vagyonra vetítve éves szinten mennyi a költség, és valóban 20-30 éves időtávban a nyugdíjpénztáraknál ez akár bőven 1% alatt is van. A nyugdíjbiztosítások azok piaci termékek, ott sokkal nagyobb a szórás, tehát ezt külön meg kéne nézni. Úgyhogy hát ez már önmagában jelent valamit. Ha meg a jutalékról kérdezel, ott az első éves díjnak a 20%-át fizetheti ki egy nyugdíjpénztár a tagszervezőnek jutalékként, ez benne van az önkéntes pénztári törvényben, tehát hogyha valaki mondjuk 10 000 forintot vállal havonta, az éves szinten 120 000 forint, annak a 20% az 24 000 forint jutalékot lehet adni a tanácsadónak, miközben a nyugdíjpénztár egyébként az ügyféltől 4 000 pont le. Tehát ebből még 20 000-et a nyugdíjpénztár finanszíroz. Erre nekünk, mint ÖPOSZ-nak vannak így javaslataink, remélem, hogy ki tudjuk ezt úgy dolgozni, hogy majd el tudjuk juttatni a jogalkotó felé, hogy ezen már érdemes módosítani, mert én is azt gondolom, hogy a személyes tanácsadásnak, annak a profizmusának azért van ma már önmagában egy költsége. Ja. Az online vonalon meg egy fejlesztési költsége van, ami szintén azt nézzük, hogy milyen infláció volt az IT-szektorban, akkor az is brutális tud lenni, de ebbe a vonalba szerintem mindenképpen érdemes investálni, nagyon sok nyugdíjpénztár megteszi, hogy az online felületeken gyakorlatilag be tudjanak lépni a tagok, akik a termék iránt érdeklődnek. Pénztárszövetség, tehát akkor egy reális útnak látja azt, hogy akkor is jól tudna működni a pénztári rendszer, hogyha kicsit költségesebbek lennének a termékek, a megtakarítások, ezért cserébe viszont az ügyfél akkor kap hát akár egy tanácsadót is erre én itt egy személyben nem tudok válaszolni. Azt gondolom, hogy jobb lenne, ha ebben választási lehetőség lenne. Tehát, hogy nagyobb mozgásterük lehetnének a pénztáraknak, aztán a pénztártag majd eldönti, hogy ha az a pénztár nem tudom, túl drága nekem, akkor nem oda megyek a másikba. Tehát, hogy ebben legyen nagyobb mozgástér, mert azért ezek a számok, amiket mondok, ezek hogy 4 000 forint belépési díj, ez nem tudom, szerintem 20 éve 4 000 forint, tehát hogy nincs ebben nem történt semmi változás az ott. Pedig kellene, igen. Mik azok a javaslatok még? Ugye említetted az előbb, hogy azért ti is próbáltok kommunikálni a kormányzattal, meg ugye volt is egy nagyobb csomag. Mi az, ami szerinted mostanában akár meg is valósulhatna? Mi lenne az első dolog, amivel szívesen foglalkoznátok, és örömmel látnátok, hogyha ami nagyon nagy motiváció nálunk, az mindenképpen az adókedvezmény. Az már nagyon-nagyon sok éve ez az összeg, amit én mondok, tehát 20% és maximum 150 000 forint. Tehát a szektornak biztos nagyon nagy sokat segítene, hogyha ez növekedne, és akkor tényleg minél szélesebb körben a termék elérhető lenne. A másik az ha ez nem adókedvezmény formájában lenne, hanem valami állami támogatás formájában, ez is nagyon sokat segítene, én azt gondolom, de talán a legerősebb támogatás az a munkáltató visszatérése lenne. Erre nagyon sok számítás van, hogy lehetne megoldani, hogy a munkáltató motivált legyen, hogy beléptesse a pénztártagokat, akár csak a járulékmentesség, tehát nem a teljes adómentesség, de mikor elindult ez a szektor, akkor tudni kell, hogy a munkáltató teljesen költségmentesen adta a nyugdíjpénztárra hozzájárulást, és te, mint munkavállaló, kaptál 50% adókedvezményt. Tehát azért ez ez rég volt, de hogy ez már... Tehát azt gondolom, hogy ezek, hogy mit lehet ebből megvalósítani, erre a választ én sajnos nem tudom, de egyébként ezektől függetlenül is
azért a pénztárak akár a hozamból kiindulva abszolút vonzó termékek. Igen, meg ugye pont, ahogy mondod is, hogy jó lenne, hogyha nem adókedvezményként jönne a visszatérítés, hanem valamilyen állami támogatás formájába. Ez most már azért is válik szerintem egy egyre égetőbb kérdéssé, mert egyre több olyan személy van Magyarországon, akinek nem kell adót fizetnie. Ha most az anyákat nézzük például. Ez például, mint aki a szívén hordozza az öngondoskodás étoszát, mit tanácsolnál azoknak az anyáknak, akik nem fognak adót fizetni, de kéne, hogy legyen majd meg. Ezért is mondtam, tehát egyértelmű. Tehát az egyes számú megoldás az egyébként ez lenne. A másik az, én azt gondolom, hogy ma már lehet az öngondoskodást is, és ugye ne felejtsük, hogy az ÖPOSZ nem csak a nyugdíjpénztárakat képvisel, hanem az egészségpénztárakat is. Tehát otthon a családban össze lehet rakni azt a portfóliót, hogy valaki a nyugdíjpénztárban, valaki egészségpénztárban, valaki ugye már semmilyen adót nem fizet, tehát ottani adó kedvezmény előnyöket ő már nem tud kihasználni, tehát így ezt össze lehet rakni. De hangsúlyozom, igen, tehát és ezért is mondtam az átállást, ha végigmegy ez az adókedvezmény, már nem lesz folyamat, hogy ez egy több éves folyamat, akkor valóban vannak számításaink, hogy a nyugdíjpénztári tagság nagy átlag számításból 10% ez érintheti. Úgyhogy mindenképpen valami megoldás szükséges, de mondom, ha nem az adókedvezmény, akkor viszont azt ne felejtsük, hogy óriási hozamokat termeltünk az elmúlt időszakban is, és ezután is. Tehát ha valakinek nem lesz lehetősége emiatt, vagy ettől függetlenül még javasoljuk, hogy válassza a nyugdíjpénztárt, de például a fiatalok elérésében az, hogyha a munkáltató adná, vagy alanyi jogon járna a befizetés után állami támogatás, akkor őket ezért könnyebben meg lehetne szólítani, mert ne felejtsük, hogy 25 év alatt nem fizetnek az emberek adót, mármint hogy SZIA-t, személyi jövedelmet, tehát őket mi nem tudjuk elérni. És ez például rögtön már, amikor az átlag életkor célcsoportunkat nézzük, emiatt már az rögtön eltolódik, tehát már ott vagyunk lassan a 40-nél, akit elérünk. Nagyon szépen köszönjük, hogy mindezt elmondtad nekünk. Azt hiszem, hallottatok mindent, ami ahhoz kell, hogy akár kedvet is kapjatok ahhoz, hogy elkezdjetek megtakarítani nyugdíj célra. Nagyon szép hozamok vannak, könnyen kezelhető. Talán szerintem, egyébként ezt nem is mondtam, de én valahogy hiszek abba, hogyha az ember látja, hogy mennyi pénze gyűlik, akkor az egy motivációs tényező tud lenni, hogy hosszú távon is kitartson, és elérjen egy nyugdíj célt akár hosszú évtizedek alatt. Úgyhogy ehhez kívánok nektek sok sikert, és hogyha bármi kérdésetek van, akár a nyugdíjpénztárakkal kapcsolatban, akár bármilyen más megtakarítással kapcsolatban, akkor írjátok meg nekünk kommentbe, és akkor még lehet, hogy Lajost is megkérdezzük, meg mi is megpróbálunk válaszolni a legjobb tudásunk szerint. Maradjatok velünk a következő adásra is, köszönjük szépen, hogy végignéztétek. Sziasztok! Neked pedig köszönjük, hogy itt voltál. Én is nagyon köszönöm.